31 csapat részvételével az elmúlt évben november 8-án rajtolt el Nyíregyháza téli teremfoci bajnoksága, amelynek ezúttal is a nyírpazonyi sportcsarnok adott otthon. Szombaton már a legjobb 8 csapat lépett pályára, hogy eldöntse a bajnoki cím sorsát. 160 mérkőzést játszottunk a 4 hónap alatt, hát gyakorlatilag közel 600 embernek biztosított a Nyíregyházi Sportcentrum mozgási lehetőséget a téli időszakban is, és kitűnő mérkőzések voltak. Mindig azt mondom, hogy talán az eddigi legszuperebb bajnokságot tudhatjuk magunk mögött, de ez bizton állíthatom, hogy ez még jobban így volt, hiszen az utolsó pillanatig, utolsó fordulóban még 3 hely kiadó volt a szuperkupa döntőbe, és ez azt jelenti, hogy nagyon szoros volt a mezőny, színvonalas mérkőzéseket játszottunk minden probléma nélkül, egyetlen egy piros lap volt, és ez nekem, számomra ez nagyon jó dolog, sportszerűek voltak a csapatok, sérülés, sajnos 2 volt, Achilles-szín sérülés 2 is, illetve egy boka törés volt, de ez benne van, ilyen sportsérülések, tehát benne vannak. Jobbulást kívánunk azoknak, akik még most is csak gyógyulnak. A végső győztes végül a Vörös Ördögök Mészárosok Kft. Csapata lett, miután a döntőben 2-2 után 7 méteresekkel legyőzte a Pikoló Söröző együttesét. A csapatok hamarosan már szabad téren folytatják. A terv szerint március 18-án hétfőn kezdődne el a szabadtéri bajnokság, minden az időjárástól függ. Jelen pillanatban ugye a DF pálya és az E pályát szeretném, hogyha rendbe tennék a stadioni beruházás kapcsán, illetve még ezen kívül a kisműfűves pályán tudunk játszani. Nagy öröm számomra, hogy elindult az építkezés az A, B és a C pályán a megépült sportcentrum, szabadidő központ mögött, és 3 műfűves pálya alakul majd ki. Ez valószínűleg ugye tavasz közepére, április végére, május elejére, vagyis a stadion avatásának az idejére valószínűleg átadásra is kerül. Dajka László még elmondta, hogy bár mi csak februárt írunk, de a férfiaknál már minden hely elkelt a nyári strandfoci fesztiválra. A 4 női csapat mellé még 4 együttes jelentkezését várják a szervezők.